Sziasztok srácok, üdv újra ebbe a videóba. Most egy house tourt fogok nektek csinálni. Remélem, hogy tetszeni fog nektek, szóval hát nézzétek, ez lenne a házunk. Bocsánat, csak telefonon még nem vettem fel videót, mert ezen nem tudok nyilván szar elromlott a hang. Ne kérdezzétek, miért nem csináltassuk meg, azért, mert nem lehet. Na szóval, kitörölték az előző házamat, van pár videóm róla, ilyen rövid shorts. Szóval azt nézzétek el nekem, most ez az új berendezés. Elől ilyen. Na szóval most nem fogok beleszólni, csak nézzétek. Egy barátjához. Olyasmit mondod, hogy egy szakás. Akkor ma már leszámba jövök. Ne. És elég, ott van a sapkát. Hát végül el kell mondanom valamit. Megint mondhatod. Mondhatjuk. Egy hajóavatáson történt. Itt még nem csináltam meg. Ez a nappal itt nincs semmi. Szóval mehetünk az emeletre. Remélem tetszik nektek ez a house tour. Amúgy ezt egy néző kérte, ha kérdeznétek. Szóval nem tudom hány perces lesz. Kb. 2, mert egy perc már tart, 1,5. Na szóval, ez a Tini Choice szobája. Vannak ilyen, ilyen Hello Kitty dolgok. Jó, ezeket meg a szekrénybe találtam, szóval. Ez a, felnőttek szobája, meg itt lesz majd egy kisgyerek, valamikor, nem tudom. Ez a 10 éves kislányé, ugye a szőkehajú. Na szóval amúgy ennyi lenne az én házam. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és kövessetek be a további tartalmakért. Én Nóra voltam, sziasztok!